menekül le. Fülhallgatott kell már, tenni a fülemre, mert már unom hallgatni, le kell ócsa nézet, terjesztik a festát, színezzik a képet, a szipécsók a boltba, a kasztánál állva, a híreket terjesztik már, sokszor mászva, ha végeztem a pultnál, mögészállok a sorba, németül vagy horvát, és gagyogni a kurva, ha ott féreztek, fingok az olva, másnap már beszartam, ezt mondják a boltba. De édes a lányok, apját még ugye mindig hazavárok, most jut eszembe, tiszta apja nem, de... Úgy tesz, mint a hozzá, bármi közel lenne, azért lesz kell másokról, hogy elterelje a figyelmét saját önmagáról, hogy a saját szemeltesködrét ezzel is takarja, hogy kiderüljön a mocska, a nagyon nem akarja, mert a biberanyal leszöktő lenne most a téma. Róla szólna a falu, terjedne a sóma, szemeit szépen teszik, hátad mögött csatkeverünk, a szakos éveknek nem, mondhatnak nemet, mert egy-két hazugságot még ő is hozzá tehet. Gondróférges állatok, vagytok innen mások, csukárretben most, rólatok cikázok, nektek itt egy téma most, lehet rólam pofázni, de a küszöbszokat szészeket, szarrá fogom alázni. A falu, ahol lakok, azok lakják, kikről nem beszélek, nem tudok semmit ezzel témát adok, ha messéknek. Ha meglátnak a kocsmánál, azt terjesztik, hogy tesz hazán, minden dolgon kifordítva, másik hallom meg faszán. Falut is egy kevés ember, mindenki ismer mindenkit, vágom az összes gyökeret, mi csak legykát isteni. Rágyúzok, hogy szívére holnap már lövöm magamat, a vérvételen után mindjárt szüvették az agyamat. Súlyos volt a baleset, a motor ütötte, ravasztok, kórházba kerülésemnek lett a témájukat, adhatok. 28 nap kórház, anyám a 6. nap elmondta, 30 éves ez a baleset kellett hozzá, hogy ő is felfogja. Béhalma egy plekka fészek, a 6. nap hallották, a gyereket a kórházba lábban levágásával vallatják. Nem hallott a balesetről, hogy nem hallottál róla, de a falurádió vagy beszélni hozott a gólya. Temetésen mit visel, boltban kevés pénzből mit visel, nem értesz egyet rád, mondják, soha semmit nem hiszel. Azt hiszem, hogy eső lesz, de nem is rapák suttognak, a falusiak profáltak, és buták, mint a bútorlap. Magukkal kéne foglalkozni, előbb otthon tegyen rendet, a készen van a rendrakás profát, hat rólam is egyet. Mindenkit terjesztett rólam, nem fog hozzá kezdvemet, Jeron Tomel, Vié, Resztálga, adja kukiasok medvemet.